Sziasztok! Budapesten 3 napja esik a hó. Én nem is tudom, hogy mikor volt utoljára ekkora hó a fővárosban. Szerintem több mint 10 éve. Ezért gondoltam, ma egy rendhagyó mini magyar órát tartunk, és kiviszlek titeket a hóba, mesélek, és közben tanulunk egy csomó hóval és téllel kapcsolatos szót és kifejezést. Na, mehetünk? Ez nem sikerült? Na hát, a hátsó kapun akartam kimenni a házunk melletti rétre, de olyan hideg van, hogy a kapu teljesen befagyott. Jégcsap lógott a kilincsen. Még szerencse, hogy 2 kapunk van. Körbesétáltam a háztömböt, és közben 2-szer majdnem elcsúsztam, olyan csúszós volt néhol a járda. Sok ház elől nem lapátolták el a havat, és az emberek teljesen letaposták a havat. De se baj, legalább korcsolyáztam egy kicsit. És itt vagyok, egy darabban megérkeztem a rétre. Nézzétek, milyen szép. Kb. 15 centi hó esett 3 nap alatt. Tegnap, amikor sétáltam Mangóval, végig nagy pelyhekben hullott a hó, sőt, nem is hullott, hanem szakadt a hó. Mangó teljesen fehér lett a séta végére, de nagyon szép volt a hóesésben sétálni. Csak egy baj van a hóval. Nem, bocsi, 2 baj van a hóval. Az egyik, hogy ha hó van, akkor hideg is van. Ma is farkasordító hideg van, azt hiszem -4 fok van. Megfagyok, pedig van rajtam 100 réteg ruha, de még így is befagy a seggem. A másik baj a hóval az, hogy ha melegszik az idő, akkor elolvad, és ha elolvad, akkor undi, szürke latyak lesz belőle, azt meg utálom. Na, menjünk még át a parkba is egy kicsit, jó? Nézzétek, itt még teljesen szűz a hó. Vajon, ha belelépek? Beázik a bakancsom? Remélem, hogy nem. Nem szeretnék megfázni. Ha hó van, akkor megtelik élettel a park. Most még iskolaidő van, de már most nagyon sokan vannak. Nem tudom, hogy látszik-e. A gyerekek hógolyókat gyúrnak, hócsatáznak, hóembert építenek, hóangyalt készítenek, és persze szánkóznak. Van egy kis szánkódomb a parkunkban. Látszik valami belőle? Tegnap még este 9-kor is teljesen tele volt. Olyan ritkán van mostanában igazi hó Budapesten, hogy mindenki kihasználja a lehetőséget. Na jó, teljesen lefagyott a kezem, nincs rajtam kesztyű, de remélem, hogy hasznos volt a mai mini magyar óra, és tanultatok egy pár új szót és kifejezést. Egy részükkel már találkozhattatok a napi dialógusainkban is. A linkeket majd megtaláljátok a leírásban. Hallgassátok meg őket újra, hiszen tudjátok, minél többször, minél több kontextusban hallotok egy szót, annál jobban megjegyzitek. És meséljetek, nálatok van hó? Próbáljátok meg használni az új szavakat. Sziasztok!